Vessetek le azért minden gonoszságot, minden álnokságot és képmutatást, irigységet és minden rágalmazást, mint újszülött csecsemők, az igének tiszta tejét kívánjátok, hogy azon növekedjetek az üdvösségre, mivel hogy megízleltétek, hogy jóságos az Úr. Járuljatok hát ő hozzá úgy, mint élő, az emberektől ugyan megvetett, de Istennél kiválasztott és becses kőhöz, és ti magatok is, mint élőkövek, épüljetek fel lelki házzá, szent papsággá, és áldozzatok lelki áldozatokkal, amelyek kedvesek az Istennek a Jézus Krisztus által. Ezért van meg az írásban, íme Sionban választott, drága szegelet követ teszek, és aki hisz abban, nem szégyenül meg. Nektek hívőknek drága kincs, a hitetleneknek azonban az a megvetett kő, amely szegelet fejévé lett, a megütközés kövévé és az elbukás sziklájává. Mivel azok nem engedelmeskedtek az igének, beleütköznek abba, amint hogy arra rendeltettek is. Ti ellenben választott nemzetség, királyi papság, szent nemzet vagytok, Isten tulajdonává tett népe, hogy hirdessétek annak hatalmas cselekedeteit, aki a sötétségből az ő csodálatos világosságára hívott el titeket. Akik hajdan nem nép voltatok, most pedig Isten népe vagytok. Akik egykor nem találtatok kegyelmet, most pedig kegyelemben részesültetek. Szeretteim, intelek titeket, mint idegeneket és jövevényeket, tartózkodjatok a testi vágyaktól, amelyek a lélek ellen harcolnak. Példás életet éljetek a pogányok között, hogyha valami miatt, mint gonosztevőket rágalmaznak titeket, jó cselekedeteiteket láttán dicsőítsék majd az Isten a meglátogatás napján. Urunk, köszönjük igédet, amely ma is élő és ható. Szeretnénk, ha életünkben is ez élő, hatóvá válna, formálná életünket, gondolkodásunkat, hogy egyre jobban betölthessük küldetésünket. Amen. Kedves gyülekezet, szeretett testvéreim! A levelet Péter apostol olyan keresztényeknek írta, akik a pogányok között meglehetősen sokat szenvedtek. Ezek a keresztények mai Törökország területén éltek, eljutott hozzájuk az evangélium, ez megváltoztatta életüket, és egészen más életmódot folytattak, mint a környezetük, a pogányok, és emiatt aztán gúnyolták őket, rágalmazták és bántalmazták. Gondoljunk csak arra, hogy hitelődeinket annak idején milyen rágalmakkal illették. Mindenfélét kitaláltak, hogy lejárassák a hívőket. Így volt ez a kezdeti időben is a keresztények irán. A legkülönbözőbb rágalmakat mondták rájuk, és a rágalom ellen legnehezebb védekezni, mert vagy elhiszik a rágalmat, vagy nem, többnyire aztán csak úgy vannak vele az emberek, hogy csak lehet benne valami, és így aztán sokat szenvedtek ezek a keresztények. Péter apostolnak ebben a levelében különösen sokszor felmerül a szenvedés kérdése, akár ez rágalom formájában történik, akár bántalmazás formájában.
Ekkor még a birodalomban nincs úgynevezett hivatalos keresztjén üldözés. Néró keresztjén üldözése csak Rómára korlátozódott, a birodalom részeire azonban nem. Tehát hivatalosan még itt a keresztényeket nem bántalmazták, de a környezet rágalmazta, kigúnyolta, a leggaládabb dolgokat terjesztették a keresztényekről. Kiderül az írásból az is, hogy frissen megtért hívőkről van szó. Mint most született csecsemők, mondja Péter apostol. Nem könnyű a rágalmat, gúnyt elviselni, még az idősebb hívőnek sem. Ki az közületek, aki örül annak, hogyha kigúnyolják hitéért, vagy megkérdőjelezik becsületességét? És hát még, ha valaki új hívő, fiatal, frissen megtért, talán nagyon könnyen ilyenkor meghátrál, hátraarcot csinál. Péter apostol mindezt jól tudja, és talán eszébe jut neki az, amit az ő ura mondott neki, legeltesd az én juhaimat, viselj gondot a bárányaimra. És Péter apostol, mint jó lelki gondozó, most ennek tesz eleget, igyekszik erősíteni, bátorítani ezeket a keresztény embereket. Olyan fontos, hogy bátorítsa őket, rámutasson arra, ami erősítésül szolgál számukra. Mindenekelőtt többször is rámutat Jézus Krisztusra. Nézzetek őre jár, lépjetek a nyomdokaiba. Visszaemlékszem, annak idején Lucfalváról gyakran mentünk át gyalogosan Nógrád megyere az erdőn keresztül. Hát nem kis hóba éppen. Aztán volt olyan testvér, aki elől ment nagy csizmával, előbb utat taposott, és igyekeztünk az ő lábnyomaival lépdesni. Hát valahogy így kell nekünk is Jézus lábnyomába lépni, testvérek. Ő megy elől, mi pedig menjünk csak utána. Olyan könnyedén elfeledkezünk arról, hogy kik és mik is vagyunk mi tulajdonképpen. Az apostol itt azt mondja a hívőkre, választott nemzetség, királyi papság, megtartásra való nép. Sokszor elhiszik még a hívők is, amit a világiak mondanak, hogy hát idejét múlt már a kereszténység, elavult dolog, hagyományhoz ragaszkodnak, múlt század csökevénye csupán a kereszténység. Visszaemlékszem, amikor munkahelyemen leszámoltam, mert teológiára mentem, és hát elküldtek a pártitkárhoz is, hogy kérjem az aláírását, hogy jóvá hagyja, hogy leszámolok a munkahelyet. Bementem a pártitkárhoz, azt mondja, hát minek akarok én leszámolni? Hát mondom, mennék a teológiára. Fiatal ember, hát micsoda jövőt lát maga abba? Hát nincs annak semmi jövője. Kereszténységnek. Néhány évtized múlva egészen megszűnik már. És lám, nem szűn meg a kereszténység. Ma is él, még itt-ott növekszik is, és szeretnék, ha még jobban növekedne az üdvözlendők száma. Igen, kedves testvérek, szabad nekünk hinni abban, hogy Isten munkálkodik az ő lelke által. Nekünk küldetésünk van. Választott nemzetség. Mikor készültem, úgy belém
jött a gondolat, hogy milyen kiváltságos helyzetben vagyok én, választott embereknek prédikálhatok. Nem én választottam össze őket, hanem Isten választott ki benneteket, testvérek. És ennek a választott népnek én szolgálhatok. Azt mondja az apostol, hogy királyi papság. Királyi papság. Hogy lehetünk mi? Papok. Hát jó, nekem a nevem az, ugye? Én lehetek pap. Született pap vagyok. De mai gyülekezeti felállásban többnyire van egy lelkész, és vannak úgynevezett laikusok. Ma ennek egy laikus, ennek rossz mellékíze van. Azt értik általában alatta, hogy a tudományban, a teológiai tudományban nem jártas, nem szakképzett, hanem csak úgy ismeretlenül végez esetleg valamit. A laikus szó azonban ne feledjük el, eredeti értelmében nagyon is pozitív értelme van. Azt jelenti ugyan elsődlegesen, hogy nép, a görög laoszóból, de az Ószövetségben az Isten elkülönített népe. És az Új Szövetségben Jézus Krisztusnak a különféle nemzetségből összeálló népe. Akkor, amikor azt mondod, hogy laikus vagy testvére, akkor ez a legnagyobb méltóság, az Isten népéhez való tartozás. Isten így tekint rejátok, hogy kívül a világban egyesek hogy néznek a közösségre, a keresztényekre, az más kérdés. De Isten úgy tekint rejád, mint választott nemzetre, királyi papságra, megtartásra való néppé. Hajdan nem népek voltatok, most pedig az Isten népévé lettetek. Senki sem született testileg bele az Isten országába. Mindannyian az Isten országán kívülre születtünk. Az isteni kegyelem az, hogy az Isten népéhez tartozók lehettünk. Hogyan válhattunk Isten népévé? Azt mondja az apostol, hogy élőkőhöz járultatok. Péter apostol szereti ezt a jelzőt, hogy élő, négyszer vagy ötször is használja ebbe a levélben ezt a kifejezést, és ez az élőkő itt Jézus Krisztus. Igen, ő az az élőkő, aki ez a kép jutott eszembe, hogy olyan, mint a meteorit. Nem a mi világunkból való. Isten ezt az égi meteoritot ide küldte erre a földre, hogy alap legyen az Isten új népének, hogy mássá formálódhasson, valami újat kezdhessen, olyan emberekből, akik újjászültek, akik járultak az élő kőhöz. Testvérek, a járulni szóban benne van, hogy bizonyos lépéseket megtesz az ember. Járulni valami lépéseket, lépések megtételét is jelenti. Első lépés, hogy felismerem olyannak magamat, amilyennek Isten lát engem. Egy elveszett, nyomorult, bűnös ember. És megutálom a régi életemet. Ebből elég. Nem akarok tovább abba élni. És utána belekapaszkodik az ember abba, amit Isten kínál, Jézus Krisztusba.
És ő az, aki megajándékoz új élettel, és egész életemet az ő kezébe tehetem le. És ez a nagy kegyelem. Ez az élőkő pont ezért az emberiséget ketté választja. Vannak, akik azt mondják, hogy igen, Uram, úgy van. Én önmagamtól nem vagyok jó, nincsen bennem semmi jó, kárhozatra méltó bűnös vagyok. De a te kegyelmed, Jézus Krisztus golgotai áldozata, hiszem, hogy számomra is elég. Mások pedig megvetik ezt a követ. Nekünk nincs szükségünk erre az élő kőre, nincs szükségünk megváltásra, Jézus Krisztusra. Mi enélkül akarunk élni. Nekik megbotránkozás. Botránkozás kövévé lesz a megváltó Jézus Krisztus. Hadd kérdezzem, testvérem, mindannyian odafordultatok már ehhez az élőkőhöz? Mindannyian oda járultatok már, és betagolódtatok mindnyájan Isten népe tagjai közé? Elmondható ránk is, hogy mi választott nép vagyunk, elmondható rád is, hogy Isten választott népéhez tartozol, királyi papság vagy? Így hiszük mi, emberek, hogy egyetemes papság. Mindannyian Isten papjai vagyunk. Nem azért, mert olyan tehetségesek vagyunk. Nem azért, mert sokra vittük az életbe. Kiválóak vagyunk, mások fölé nőttünk. Nem azért. Isten kiválasztott bennünket, de nem azért, hogy a gőgünket növelje, hanem azért, hogy hirdessük az ő csodálatos dolgait. Itt van a keresztényeknek elsődleges feladatuk, hirdetni Isten csodálatos dolgait a környezetben. A hit hallásból van. Elmondani, hogy Isten mi nagy dolgot cselekedett velem. Egy-egy életfordulón, amikor megváltozik valaki, ha egy káromkodó, istentelen ember hitre jut, új életet nyer, és onnantól kezdve templomba jár, imádkozik, jót cselekszik, megváltozik az élete, az egy hatalmas prédikáció. Azt kérdezik az emberek, hát ez hogyan csinálta? Hogyan lehetséges, hogy aki még tegnap ott fetrengett esetleg az árokparton részegen, káromkodott, netalán a feleségét ütötte, családját bántalmazta, ez az ember ma szelid emberré vált. És ilyenkor lehet elmondani, hogy ki az, aki bennem véghez vitte ezt a csodát. Mindenkor készen legyetek a bennetek levő élő reménységről számot adni, mondja későbbiekben Péter apostol. Nem tudom, testvéreim, mennyire gyakoroljuk mi a személyes bizonságtételt. Hogy embereknek beszélünk arról a hatalmas Jézus Krisztusról, aki átalakította a mi életünket. Úgy emlékszem, hogy Stott neves teológus mondta, hogy a mai gyülekezetek néma szentek közössége. Néma szentek közössége. Eljönnek a gyülekezetbe, meghallgatják az Isten tiszteletet, és úgy gondolják, hogy ezzel vég az Isten tiszteletnek. Ennyi az Isten tisztelet. És közben ott veszik el, kárhozatba megy a szomszéd, a munkatárs, az iskolatárs. Úgy szeretném a felelősséget rátok hárítani és felébreszteni bennetek, testvérek, hogy érezzetek felelősséget a másik emberért.
hogy hirdessétek annak csodálatos dolgait, aki bennetek is elkezdte a nagyszerű munkát. Vagy ne talán csupán vallásos lennél? Ne talán csupán egyháztag lennél, és azt gondolod, hogy ez a hívőség? Valaki, amikor egyszer megtért, azt mondta egy másik szeméről, azt hiszem, hogy ő sem térhetett meg, mert soha nem beszélt nekem Jézus Krisztusról. Azt hiszem, ő sem tért meg, mert soha nem beszélt nekem Jézus Krisztusról. De hány embernek beszéltél már Jézus Krisztus hatalmas tetteiről? Nem azt mondom, hogy csináljuk úgy, mint a Jehova tanúi, hogy házról házra bekopogjunk, és úgy mondjuk, de mindenkor legyünk készek számot adni a bennünk élő reménységre. Megragadva az alkalmat, Isten, mint a jó cselekedeteket, a bizonságtételt is előkészíti. De azt meg kell ragadni. Van úgy, hogy ugyan nem szóval, hanem életvitellel prédikál az ember. A harmadik fejezet elején mondja Péter apostol, megint csak így tanácsolva, mert hát abban az időben előfordult elég gyakran, hogy a feleség megtért, a férj pedig hitetlen maradt, pogány. Mit csináljon ilyen esetben a hívő asszony? Prédikálja agyon a férjét, mondja neki éjjel-nappal a bibliai igéket. Péter apostol azt tanácsolja, hogy istenfélő életet eléjük élve. Hadd legyen a ti istenfélő életetek egy hatalmas prédikáció. Ahogy megélitek a keresztény életet, ahogy készek vagytok szolgálni, ahogy a mi Urunk Jézus Krisztus is szolgált, ezen a nyomon menni tovább. Eléjük élni az evangéliumot. Azt gondoljátok, hogy akkor, amikor azok a keresztények ott Ázsiában élték a maguk keresztény életét, könnyebb volt? Azt hiszitek, hogy könnyebb volt megnyerni azokat a pogányokat? De azok az emberek igyekeztek teljes igyekezettel megélni a hívő életet. És hogyha bántották őket, tudtak jó cselekedve viszonozni. Amikor szidalmazták őket, nem szidalmazták vissza. Amikor bajba jutott és mindenki elhagyta őket, akkor a keresztény ember készségesen segített rajta. És így növekedett a kereszténység, abban az időben is. És nem ennek a hiánya van manapság? Nem azért áll a keresztény misszió úgy, ahogy áll? Igen, kedves testvérek, boldog ember az, aki el tudja mondani hitelesen, hogy ilyen voltam, és ilyennél lettem. És mások is ezt látják rajtam. A hirdetésben, reklámokban gyakran előfordul, hogy bemutatnak valamit, hogy ez ilyen volt, és most ez ilyen lett. Te az Isten reklámja vagy, testvérem. Milyen voltál, és milyenné formált át az isteni kegyelem téged. Sokféle jele van annak, hogy az ember újjászületett, hogy a kegyelem hatalmasan munkálkodott az ember életében. Ezek közül most hadd említsem azt, hogy azt mondja az apostol, hogy vágyakozzatok
a hamisítatlan tej után, mint most született csecsemők. Milyen tragédia az, hogyha egy csecsemő nem akarja a tejet. Jaj, hogy sír a tej után, ha éhes, követelőzik. Testvér, te mennyire vágyakozol az Isten igéje után? Nem csupán úgy, hogy eljövünk az imaházba meghallgatni az ige hirdetést, hanem úgy a maga csendességében mennyire vágyakozol az ige után? Milyen szerepet tölt be Isten igéje a te életedben? Nem felejtem el, mert nagyon mélyen belém ívódott, amikor Kornya Mihály megtért, elővette a Bibliáját, kiment gyomlálni a földre, de hát nem gyomlálta ő semmit, hanem elővette a Bibliát, és olvasta. Egyik nap telik a másik nap után, és még mindig kijár gyomlálni ez a Mihály, megkérdezi a felesége, Mihály, sok gyomlálni való van még? Jaj, feleségem, nagyon sok gyomlálni való van még, azt mondja. Tehát ez idő alatt ő átolvasta többször is a Bibliát, mert annyira éhezte a lelke, szomjazta a lelke az Isten igéjét. Amikor éhesek vagyunk, szomjasok vagyunk, olyan egyszerűen oda telepszünk az asztalhoz, megnyitjuk a csapot, ha szomjasak vagyunk, de ott van-e a lelki szomjúság? Vágyódom az élő Isten után. Ez a legcsodálatosabb dolog, testvérek. A másik pedig, amit tanácsol az apostol, hogy vessétek le. A hívő ember először is egy vetkőző ember. Nem úgy, ahogy a reklámokban mutatják, hogy a bizonyos nőszemélyek hogyan vetkőznek, hanem leveti a gonoszságot, az álnokságot, a képmutatást, irigységet, hazugságot. Ezek közül, testvér, valamelyik ruha nincs rajtad? Ne talán ott maradt egy-egy ruhadarab a régi életből, amely aztán hiteltelenné teszi az egész hívő életedet? Az apostol szinte parancsolva mondja, vessétek le. Majd másik helyen mondja, hogy öltözzétek fel Jézus ruhatárát, az irgalmasságot, szeretetet, békességet, szívélyességet, barátságosságot. Igen, a hívő ember bizonyos dolgokat levet, más dolgokat pedig felvesz. A hívő ember kész uráért szenvedni is. Akár hátratételt, akár gúnyt, akár fizikai bántalmazást is. Bizonyára keresztényekben is felmerült, hogy miért bántanak bennünket, amikor mi nem bántunk senkit, igyekszünk jók lenni, mindenkihez kedvesek, és mégis bántanak bennünket. Miért? Mit mondott az Úr Jézus János evangélium a 15. fejezetében? Ez a világ gyűlöl benneteket, ha közülök valók lennétek, nem gyűlölne. De ti felülről valók vagytok, Istentől születettek, és ezért gyűlöl benneteket a világ. Igen, irritálja őket a keresztény ember mássága. A mai világ is úgy van, hogy minden másságot tolerál, kivéve a valódi kereszténységet. Azt már nem tolerálja, nem tudja elviselni.
Állítólag Napóleonnak tulajdonítják ezt a mondást. Az emberek mindent elhisznek, kivéve ami Bibliában van. Minden badarságot is elhisznek, csak ne legyen a Bibliában. Kedves gyülekezet, nekünk pedig a Bibliához kell ragaszkodnunk, nekünk készeknek kell lenni, hordozni a szenvedést is, emlékezve Jézus is szóra, hogy örüljetek és örvendezzetek, ha bántalmaznak titeket, mert így bántották a prófétákat is. Ez a jele annak, hogy te Krisztus követője vagy. Nem dédelgetnek, cirógatnak, hanem sértő megjegyzéseket tesznek rád. Befejezem azzal, hogy az apostol beszél a meglátogatás napjáról. Ez a meglátogatás napja nem az ítélet napja, hanem van egyéni és közösségi meglátogatása Istennek. Olykor ez a meglátogatás egy kegyelmetes meglátogatás a hívő számára az, mert a meglátogatás igazolja a hívő embert, hogy jó felé tart. De van ítéletes meglátogatás is. Amikor összetörik az ember önigazsága. És talán az kell sokszor, hogy az ember összetörjön, teljesen összetörjön, hogy belekapaszkodjon Krisztus keresztfájába, hogy így nyerjen életet. Isten áldjon meg benneteket, testvérek, hogy valóban választott nemzetség, királyi papság, szent nép, megtartásra való nép legyetek ti is. Amen.